Sziasztok, ez az új trükköm. 4 ász van itten, meg is mutatom. Itt a 4 ász. Lássátok, itt van a pik, treff, ez a piros, ez pedig a tök. Na, és megfogom a lapokat, és összeteszem. És most megmutatom, hogy itt a treff. Az első helyen van. Ráteszem. Itt van. Alulra teszem a pikket. Így. Alulra teszem. És mostan csettintek egyet. És már is megfordult a lap. Itt a pikk, és itt a treff. Ezt a trükköt lehet fokozni. Ezt alulra teszem. Ezt meg közöttre. És mostan keverek egyet. Még egyet keverek. Így. És megfogom. És itt van a pikász. És ide teszem. És ezek is cserélni fognak helyet. Megfogom az utolsó lapot. Így. Itt van a treffász. Ráteszem. És leteszem. És mondtam, hogy cserélni fognak helyet az ászok, csak nem itt, hanem itt. Ezt a trükköt úgy kell csinálni, hogy legelsőnek itt van a treff, ráteszem, és itt a pick, ráteszem. És 2 lapot veszek fel, 2-t, és így megfogom, és akkor mondom, hogy itt a treff. Leteszem, és leteszem a pikket, nem a treffet. Leteszem, és leteszem a pikket, persze ez a treff. Leteszem, és lehet bármit csinálni, és meg fog fordulni. És pikk felülre kerül. És akkor lehet fokozni, hogy alulra teszem a treffet, alulra, és közepre beteszem a pikket. Így, beteszem. Betesztem, és megkeverem, így, hogy 1, 2, 3 és 4. Lehet még egyszer is, hogy ne legyen felszínű. 1, 2, 3 és 4. Így, és megfogok megint 2 lapot, megmondom itt a pikk. Persze itt van a piros is. És leteszem a pirosat, nem a pikket. Leteszem, és alul felveszek 2 lapot, és megmondom, hogy itt van a treff. És leteszem, és persze itt a pikk is, meg a treff. És leteszem a pikket, vagy a piros lapot, leteszem, és megmondom, hogy cseréljétek a helyet. Csak bármit lehet csinálni, és megmondom, hogy nem itten cseréljétek a helyet, hanem itt. És meg lesz cserélve. Köszönöm, hogy megnézted a videómat. Sziasztok!